Írom a levelem Balog Máriának, Csongorád vármegye legszebb leányának. Ki vagyod fizetve, villog a pecsétje, adják tisztelettel a saját kezével, a saját kezében. Édes kis angyalom, mit is tudnék írni, mikor rád gondolok, jobb szeretnék sírni. Széles a kaszárnya, 100 szoba van benne, de az én bánatom mégsem fér el benne, mégsem fér el benne. Amott legel, amott legel, amott legel, hadd pejtsikó magába. De mind a hatnak, mind a hatnak, mind a hatnak részbékóban a lába. Gyere, babám, térítsd ide a csikó, reszeljük le, reszeljük le, reszeljük le a lábáról a béklyót. Lereszeltük, lereszeltük, lereszeltük a lábáról a béklyót. De most már babám, most már babám, most már babám, merre hajtjuk a csíkot? Arra hajtjuk, amerre a nap lejár, amerre a volt gazdája sosem jár. De kimegyek a doberdói harctérre, föltekintek a csillagos nagy égre. Csillagos ég, merre van a magyar hazám, merre sirat engem az édesanyám. Jaj, Istenem, hol fogok én meghalni? Hol fog az én piros vérem kifolyni? Olasz ország közepébe lesz a sírom, édesanyám, arra kérem, ne sírjon. Felteszem a levelem a postára, rátalál az édesanyám házára. Olvasd, anyám, vérrel írott levelemet Doberdón
Dónál, adjom az életem. Olvasd, anyám, vérrel írott levelemet, dob Dónál, adjom az életem.